Na, itt hát sziasztok ismételten. Nincs reklamáció. Folytatom az LA.Noire végigjátszását, srácok. Üdvözlök mindenkit, de nem csatornáján vagytok, fiúk, lányok. Vélem, hogy játszunk az autóknál. Kocsikolj. Ugye járőröztünk, járőrök vagyunk még, ugye nem vagyunk a ranglétre csúcson. LAPD, could you stand clear of the body, please? Has anyone called an ambulance? We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Ugye hát ez egy hülyének is egyértelmű, hogy nem a havi baj vitte el ezt az embert, hanem ugye többszörös lőtsebe van. Nézzük a holttestet először is. Mindig a holttestet kezdem, srácok, hogyha játszatok a játékkal. Először is belső zseb. Bank of Arcadia. C. Galeta. Ott a cím. Aha. C. Galeta. Layaway receipt. Pearl earrings. Made out to Bank of Arcadia. Hát ez magyar bizonyíték. Szomorva. Most a holttestet még meg lehet vizsgálni, bár itt most elég egyértelmű az, hogy lőtt sebe van. Itt vér jött a száján, vér labzott ki, úgyhogy ez belső vérzés, de volt ott gyomor, tüdő, máj, mindent lőttek, amit lehetett, úgyhogy elég alapos volt, aki csinálta. Megnézzük ilyenkor a kezeket, a körmöket, a tenyeret, hogy nem esetleg volt valami dulakodás, bőrkoszmány, darabok, ilyesmi. Hát ez inkább majd az erőszakos, illetve a sorozatgyilkosos részeknél lesznek jók. Itt csak az alapot azért végig zongorázzuk. Jó, megnéztünk mindent. Ott nincsen zseb sem. Oké, felállunk. Hopp, hogy átszakáltam. Figyeljetek, egy helyből ugrok. Nézzük a nyomokat. Ugye tabbal előveszitek. És itt a bizonynat. Oké, rendben, megvan a bizonynat. 5 darab hüvely. Ami 32-esből való. Az új nyom. El tudunk indulni, most már csak a gyilkos fegyver kéne. Ilyenkor, ha nyomoznak a rendőrök, és mindig az áldozatot nézik, a gyilkos fegyvert keresik. Ezek az első dolgok, azért szokták a bűnözők általában eldobni ezeket a dolgokat, általában folyóban, meg ide-oda. Ugye a filmekben jól ismerjük ezeket a jeleneteket. És ez egy Browning. Fúj, de hülye néz ki ez a fegyvert, jó Isten. Nincs összányfék valami, így le lehet húzni. Némely régi... És mit bekerült a bizonyítékokhoz? Mivel volt ez a helyszínek. Jó. A hüve is benne van, a fegyver is benne van. Oké, rendben. Akkor a gyilkos fegyver megvan, a hullát átvizsgáltam, a hüvelyeket megtaláltuk. Na, itt még egy ember kell. Sir, I'm Officer Phelps. What exactly did you see? I heard the shots. I thought it was a car backfiring. I saw a girl run at the shoe store. I'm trying to imagine you with a personality. A csaj, akivel volt. Speak to the witness before homicide arrives, Phelps. If you think she's lying, don't be afraid to get forceful. Verbally, of course. And don't accuse her of anything without proof. Lawyers love that shit. And if you're sure she's straight up, try the general approach. See what you can coax out of her. És itt jön a játéknak az igazi eszenciája, hogy bizony itt gyanúsítottakról beszélgetni kell. És a Rockstar azóta is véletlenül büszke itt az arcmimikára, ami néhol szerintem egy kicsit vicces és sikerült egyébként, bár nem rossz. I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting.
Did you know the victim? Oh. He was my boss. Mr. Gage. Mr. Gage's first name? Everett. And you are? Galleta. Érdeket személy frissítve. Clovis Galleta. Igen, ő volt a számlán, és már tudjuk ki ő. Cipőbolti eladó, Everett Gage, meggyilkolása szemtanúja. Jó. 27 éves. Barna hajó. Nő. Clovis Galleta. Do you think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. Nagyon érdekes. I turned and Ilyenkor a mimikát saw kell Mr. figyelni. Gage fall. És akkor most a térés bal oldalt láthatjátok, hogyha úgy véljük, hogy kamuzik, vagy hazudik, akkor meg tudjuk gyanúsítani a 3-asra. Hát ez elég érdekes fejet vág, úgyhogy én biztos vagyok benne, hogy hazudik. Nem kerüli a tekintetet, jobbra-balra néz. Ez ilyen eléggé zavart. És a noteszt is meg tudjuk nézni, de felesleges, biztos vagyok benne, hogy hazudik. Viszont ha valakit... You know what happened and why. You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? Már mondja is, hogy tudja valamivel bizonyítani, hogy gyanúsíthat. Szóval itt van ugye a bizonylat. Your pearl earrings, Miss Galleta. Kéri is, hogy helyes. És ilyenkor jön egy olyan hang a játékban, Tell me what happened at the jewelry store. Oh God! ami jelzi, ha jól nyomon játsz. You could lose your freedom, you little fool, if you don't stop obstructing a murder investigation. Mr. Kalu. Edgar Kalu. He runs the jewelry store. He's showing me a lovely watch. Mr. Gage bursts in. Mr. Kalu gets very angry with Mr. Gage, and they start yelling at each other. Mr. Gage tells me that all of the things in the store are junk, nickel-plated, made in Japan, and yells at me to get back to work. Then what happened? We get back here, and I hear a loud bang. Mr. Gage clutches at his back. I hear another bang, and another, and another. Mr. Gage falls to his knees. It looked very painful. Which jewelry store? Hartfield's. Broadway, between 5th and 6th. Did you see the person who shot Mr. Gage? Of course I did. Mr. Kalu looked very angry. He kept firing the gun. He kept pulling the trigger. He threw the gun in a bin and turned and walked away. Viszont a kinti számtalan nem így említette a dolgokat. Kétségbe mondjuk, ja. You're making me angry, Miss Galleta. Is that what you want? Tell me why Mr. Kalu shot Mr. Gage. Mr. Gage hates Jews. A lot of people do. It's not my fault if he has nice things. How many shots did you hear, Miss Galleta? It's difficult to remember. It sounded like there were so many. And they were so loud. Szerintem igaz is. I need you to concentrate, Miss Galleta. Even minor details can become important later on. Elnézést, csak arra hoztam Mikit. Well, there was one bang. And then another. And then 3 very quickly, close together. 5. Thank you for your help, ma'am. You've been very brave. We'll need you to make a formal statement about what happened to Mr. Gage. Does that mean I can still collect my... Never mind. Yes, officer, I'll make a statement. Megérdemel egy pofont vissza kézből.
Azok picsa. Na. Akkor csapassuk. And the murderer. The girl saw it all. Our killer works at a jewelry store called Hartfield's. That's a couple of blocks from here. Thinking what I'm thinking? Tate, maintain the perimeter. Na, hát akkor irány a hetföldiek szerészet. Ugye itt így van, srácok, hogy egy küldetés az így hosszabb ideig tartó dolog, a nyomozás, a kihallgatások miatt. Most összemegyünk a fegyverboltba szerintem. Úgyhogy ezzel most ilyenkor nem nagyon lehet mit csinálni igazából, srácok. Jaj, az utaskölt váltanak hallani. Rendőr vagyok, húzzanak védet! Hopp, majdnem jó van. Kicsit lejjebb az effekthangot, az nem tudom mennyire. És akkor hát a játék túlnyomó részt erről szól. Vannak közben akciók és ilyen különböző hívásokat lehet, miközben úton vagyunk. Ugye bejöhet egy hívás, hogy mit tudom én, nem erőszak, vagy fegyveres rablás, vagy akár micsoda. Ugye ezt már más játékokban is megszokhattuk, ami hasonló jellegűek, mint ez. És akkor válaszolunk a hívásra, ha akarunk, ha közel vagyunk, vagy épp nem az ügyet akarjuk csinálni. Igen, apróbb beállítások is vannak, hogy ugye előfordult fél küldetés, és akkor pedig elvileg itt vagyok az utcában. Most ez a félsorok az tényleg nagyon sokat számít. Akkor még egy fegyver volt, ugye az első gyilkossági ügynél is fegyverrúba kellett venni. Úgy bele kell rajta. What can I do you for? Officers Phelps and Dunn, sir, Wilshire Division. We need you to trace a serial number. Sure. What's the make and model? FN Browning, model 1922. The serial number is 01138. You don't say. Well, I didn't sell it. Europeans love them, but it's pretty rare you find one over here. Although I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah. Kalu. Edgar Kalu was his name. Thing looks like it'd never been fired, but he brought it in here for cleaning anyway. Then he bought a box of cartridges and he left. Do you know where we can find Mr. Kalu? Told me he was on his lunch break. Said he worked at Hartfield's jewelry store just up on Broadway. Thanks for your help. Hoppa. Na, akkor megvan a gyanúsítók is. Akkor most nem is tudom, hogy majd beszállunk, úgyis megnézzük a bizonyíték lehatárt. Hogy akkor most a helyszínek tekintetében, jó, hát az ékszerészet van. Rendben. Emberek szempontjából ugye a csaj, az Everett Cage ugye eltölték meg. A csaj, meg az Edward Cullen, még nem láttuk, nem tudjuk ki ő. Rendben. És a nyomok tekintetében elköltő lehetséges vallási indíték, karbantartott gyilkos fegyver. Jó. Rendben. Hát akkor menjünk. Benyomhatnám a szirénát, csak nem tudom, hogy mennyire lenne hangos. Megpróbálom haladósra venni a figurát és nem összetörni senkit lehetőleg. Nagyon hiányzik a belső nézet és kamera nézet, hogy kicsit megtartjuk. Menj már előlem, baszod! Mi van, mi van? Csípere teszed a kezed? Te vagy a nagy... izé? Feminin kurva. Na jó. Menjél már anyádba. Komolyan. Azért az is benyomom a szirénet, nézd meg el. Csak oda érek még ma. És itt a ékszerbolt. Ugye itt a feltételezett elkövető, legalábbis hát ő nagyon úgy fest a dolog, hogy ő a legfőképpen gyanúsított személy. Officer, can I interest you in a new watch? Jó napot kívánok. Officer Cole Phelps, are you Edgar Kalu? No. Mr. Kalu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Son of a bitch!
És nem a fenét nem ő volt. Hurry, officer! He's getting away! Kalu, get back here! Pisztolyjal a kezünkbe futunk ezen. Bassza meg! Itt beáll az oszlop elém, hallom, és beáll az oszlop elém, aki futom lesz. Too late, Kalu! Bazd meg! What the hell? Did I get another spoon? You know how dangerous that is? Jesus, Mary and Joseph. God damn! Stop or I will shoot! How shocking! Edgar Kalu, you're under arrest for the murder of Everett Gage. Nem is tartóztatja. Hogy vigyorok, menj már! Igen, de nagyon jó ez egyébként, hogy ezek a arcmimikás animáció, de egyébként nem fogadtak akkor el a Rockstars ezzel, mint amire gondoltak, majd néha nagyon hülyén ki. Mint ilyen szellemi fogyatékosok lennének a karakterek. De egyébként nem rossz, csak nem ütött akkorát, nem tudták annyira jól megcsinálni, mint amire telszik. Na, ő a gólja! Itt fog pofázni fél óra egyébként. Tipikus seggfej főnök. Én vagyok az Isten, úgy viselkedik, márhogy ő. Minden csak saját felelősségre, de nem okozunk csalódásnak. Igazi seggfej. You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Not to mention the fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. But I'm curious as to whether you can turn your hand to interrogation. Takes a certain animal cunning, lad. Do you think you might be ready for that? Yes, sir. I think I am. Good man. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, hard evidence, and best of all, a confession. If you fail in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. The evidence is overwhelming. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil. Bring me a confession, young Phelps. This is your chance. Don't fail me. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. You followed Everett Gage and the girl back to the shoe store. You put 5 rounds in Gage's back. Gage was a bastard. Whatever he got what was coming. But it had nothing to do with me. Hát ez egyértelműen hazudik. Amikor lehet olyat is csinálni elveled. Igen, vissza lehet rá nézni. Közben nézelődünk, hát biztos, hogy hazudik gyereknek, hát ez egyértelmű. You shot Gage, and we know why. We can put you at the scene. You can't prove anything. We know all about the argument. Miss Goleta made a statement. You're counting on the girl? You think her testimony is going to stand up in court? You're going to the gas chamber. That Jew-hating fuck couldn't leave me alone. I had a sale. That girl was ready to buy. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball?
You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Hát, nem valami meggyőző csávon, mint csak. You left-wing leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your drivel? You call me that? You sit there and you call me those names, you goddamn goy putt snatcher? You and that stump Gage! Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu, I'm charging you with the first-degree murder of Everett Gage. I respect your beliefs and your right to hold them. I hope for your sake the jury can commute to murder in the second degree. May God have mercy on you, sir. Ennyi. Köcsög. Masterfully done, Officer Phelps. It is just Officer Phelps, isn't it, lad? Yes, sir. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Back to your duties for now, Boyle. But here's a piece of advice. Get yourself 2 suits, get them pressed. You'll be needing them. Na. Ez volt a nagy ügy, srácok. Körülbelül ez a játék erről szól, hogy mindenkinek világos legyen, aki esetleg megnézi, vagy nézi. Átment. Érdemet ez előléptetés készül az átszerzésre. Élen kiállítási ösztönök, kiemelkedő fizikai erőlét, szolgálati fegyverrel a jártásnak, szilárd nyomozási technika is csak átment. Mondjuk lehet, hogy az a jó. Na, srácok, viszont akkor ennyi, ez volt a folytatás. Hogyha szeretnétek meg ebből a videót, szívesen nézitek, ha azt mondjátok, hogy jó, nem unalmas, ilyesmi, mert én mindenképp végigjátszom, így is, úgy is, akkor dobjatok egy like-ot a videóra, meg is osztatjátok, ha gondoljátok. És hogyha szeretnétek infót kapni, mikor teszek fel új videót, akkor pedig iratkozzatok fel a csatornámra, jó? DEADEND voltam, további kellemes napot nektek. Sziasztok!